Talajtakaró növények és mulcshagyó művelés. Az utóbbi 100 évben talajaink folyamatosan leromlottak az intenzív talajművelés és műtrágya használat hatására. A klímaváltozás és az egyre szélsőségesebb időjárás, asszálykárok, szélviharok és egyenetlen csapadékelosztás egyre inkább éreztetik a hatásukat. Ezekre a problémákra a forgatás nélküli, illetve no-till művelés, a szármaradványok felszínen hagyása és a takarónövények használata megoldást jelenthet. A talaj forgatásos művelésének elhagyásával és a szármaradványok felszínen hagyásával csökkenthetjük a talajok vízvesztését, egyben javíthatjuk a vízbefogadó képességét, kiküszöbölhetjük a szél- és vízeróziót. Takarónövények használatával növelhetjük a talajok szerves anyagkészletét, és folyamatos takarást biztosíthatunk a táblán, annak terminálása után is. A takarónövények vetését a főnövények betakarítása után végezhetjük el június közepétől november elejéig. Érdemes minél több fajta növény magkeverékét használni a változatos gyökerezési mélység és a növények különböző biológiai szerepkörei miatt. Vethetjük műtrágyaszóróval, majd sekélyen bedolgozva, tarlóhántással egymenetben, apró magszóróval vagy vetőgéppel. Terminálásukat a következő főnövény előtt végezzük, mechanikai vagy kémiai úton, vetés előtt vagy vetés után. A terminálás után a felszínen hagyott mulcs védi a talajfelszínt az esőromboló hatásától, csökkentve a vízerózió hatását. Ennek következtében nő a beszivárgó csapadék mennyisége, másrészt a belvizes foltok kialakulásának mértéke is csökken. Növekszik a szerves anyagkészlet, és javul a vízmegőrzési képesség. Ugyanakkor csökken a talajok kipárolgása. Így a főnövények jobban átvészelik a száraz időszakot a talajban megőrzött víznek köszönhetően. A megnövelt szerves anyagkészlet folyamatosan lassan feltáródó, biológiailag aktívan felvehető tápanyagkészletet biztosít. A takarónövények gyökerei képesek kitölteni a talajokban található repedéseket, és ezzel biológiailag stabil szerkezetet alakítanak ki a gyökereken fejlődő baktériumok és gombák segítségével. A növények cukrokban és aminosavakban gazdag gyökérváladékokat választanak ki, annak érdekében, hogy ösztönözzék a gyökerük felszínén található hasznos gombák és baktériumok sokasságát a talajban lekötött formában található tápanyagok mobilizálására. Ennek révén természetes tápanyagkörforgás alakul ki. A takarónövények és a felszínen hagyott mulcsréteg pedig visszaszorítja a gyomok kelését és növekedését is. A takarónövények áldásos hatásairól egyre több helyen megbizonyosodhatunk a saját szemünkkel is, azonban még mindig sokan óckodnak a használatuktól. Mi a visszatartó erő? A kudarctól való félelem. Hogyan kerülhetjük el a hibákat a takarónövények használata során? További információkért kérjük, látogassa meg a www.talajreform.hu honlapját, és kövesse videócsatornánkat is.